Alapvetően ebben a pontozási rendszerben pont a közelmúltban történt egy nagy átalakulás. Ugye az egész minőség ellenőrzést fogjuk fel úgy, hogy a Specialty Coffee Association tartja egy kézben. Korábban a minősített kávékóstolók, a Q-graderek a Coffee Quality Institute-tól kapták a licenszüket, de 25 októberétől egy kézben csoportosul ez az egész történet, úgyhogy a Specialty Coffee Association a úgynevezett Coffee Value Assessment programot felépítette. Ez egy nagyon összetett program, ami gyakorlatilag mind a Q-gradereket, mind a rajtuk kívül álló minőség ellenőröket abban segíti, hogy egy egységes keretrendszerben tudják értékelni a kávékat. És itt az a cél alapvetően, tehát most vegyük azt, hogy mitől lesz egy specialty kávé, alapvetően az a cél, hogy a minősített kávékóstolók, azok megnézik zöld kávé formában, illetve pörkölt kávé formában is a kávét. A pörkölt kávé formában egy érzékszervi vizsgálat történik, mármint úgy értem, hogy ízérzékelési, a zöld kávé formában pedig egy fizikai vizsgálat, tehát ott látásra fogják nézni a babokat, azt fogják megnézni, hogy fizikailag úgymond egészségesnek tekinthetők-e a kávébabok. Vannak elsődleges és másodlagos fizikai hibák, amik előfordulhatnak a kávéban. Alapvetően az elsődleges és a másodlagos hiba között általában azok súlyossága az, ami igazán döntő. Vannak olyan hibák, amik nem mehetnek gyakorlatilag másodlagos kategóriába, mert ugye akkorának minősülnek, hogy ez mindenképpen elsődleges hiba. Mondjuk, hogyha penészes a kávé, vagy magasfokú rothadási jelek mutatkoznak rajta. Ezek mind nagyon elsődleges hibák lesznek. És akkor ilyen